Diákok a Városháza nagy tanácstermében, a Székesfehérvári Diáktanács első szakmai napján részt vett az új nemzedék jövőjért program koordinációjáért felelős miniszteri biztosa Mihalovics Péter is. A program egy évvel ezelőtt indult útnak, azzal a céllal, hogy a fiatalok számára vonzóbb jövőképet biztosítson. A program nagyon röviden négy beavatkozási területet fogalmaz meg. A karriertervezés, a családalapítás, a szabadidő eltöltés és az állampolgári aktivitás területen, és mind a négy területen olyan alprogramokat, olyan kezdeményezéseket támogat, beindít, vagy gondol újra, amelyek ezeken a élethelyzeteken keresztül fogják tudni segíteni a fiataloknak az oldulásán. A diákok hasznosnak ítélték ezt a napot, hiszen sok eddig tisztázatlan kérdésre kaptak választ, például az új köznevelési törvény témakörében is. Mivel az életünknek a nagy részét ezt teszi ki, leginkább a különböző kötelezettségek és ezek elmulasztása után következő szankciókkal kapcsolatban merültek fel. Hasznosnak ítéltett Cserpalkovics András is a találkozót. Mint a polgármester mondta, ismét bebizonyosodott, hogy a fiatalok fogékonyak a közösségi ügyek iránt, és készek elmondani a véleményüket is, ha megkapják erre a lehetőséget. Tudjuk, hogy energia van, lendület van, ötletek, javaslatok vannak, és mennek előre, és ez így jó. Természetesen arra vigyázni kell, hogy ez akkor működik jól, hogyha ők úgy érzik, hogy kapnak segítséget a lehetőségekhez, a kerethez, a működéshez, de emellett senki nem telepszik rájuk, hanem hagyja őket dolgozni. A nap végén Mihalovics Péter tartott tájékoztatót a fiataloknak az új nemzedék jövőért programról.